Sziasztok! Üdv egy újabb Miket ettünk napi vlogos videóban. Arra gondoltam, hogy ismételten tartsatok velem, hogy megmutassam nektek, mit tettem reggelire, ebédre és vacsorára, úgyhogy kezdjük egy csokis zapkásával. Az arányokat én úgy szoktam csinálni, hogy attól függ, hogy milyen kis mérőeszközt használsz, 1 kupak zaptej és 2 kupak tej. Számomra ez mindig egy adagot ad ki igazából, és mivel ma egyedül vagyok, ezért nem is csinálok többet. És amikor egy picit már kezd sűrűsödni, akkor adok hozzá egy ilyen teáskanál kakaóport. Na most például, tehát ez lehet a sima kakaópor, nem feltétlenül kell ez, csak én jobban szeretem ennek az intenzívebb kakaó ízét. Ez olyan jól esik. Amúgy általában ezt inkább így téli időszakban szoktam enni. Én jobban szeretem a meleg zapkását, mint a férjem, úgyhogy ezt ezért is akkor szoktam inkább csinálni, amikor egyedül vagyok. De amúgy, hogyha ez kihűlt és nem tudom megenni mind, akkor is nagyon jó íze van szerintem, tehát nem feltétlenül csak melegen kell ezt tenni, viszont így esik a legjobban. Na de, elkezdődött a nap, tervek vannak, hogy takarítok. Ráfér már a lakásra egy kis takarítás, úgyhogy az lesz a délelőtti program, és akkor jövök vissza az ebéddel. Elérkeztünk az ebédidőhöz, és gombás rizottót fogok csinálni, amihez ugyebár sötét csiperkét fogok használni, 2 kupak rizset. Lehet, hogy ebből ugye marad majd még egy kevés, mert azért mindet szerintem nem fogom megenni, de így legalább akkor marad egy adag, amit félre tudok tenni a férjemnek. Vettem nem eredeti parmezánt, de közel van ahhoz az eredetihez, csak ez azért majdnem 1000-essel olcsóbb volt, úgyhogy ezt fogunk belereszelni majd. Illetve a leves kockát már felolvasztottam a forró vízben, azt fogjuk ugye folyamatosan adagolni hozzá, úgyhogy most feldarabolom a gombát, és akkor neki is láthatunk. Először a gombát majd csak így külön lepirítom vajon, és akkor kiveszem, és utána a risotto alapot, vagy hát a rizset ugye megcsinálom, és amikor már úgy készen van, akkor fogom visszatenni hozzá a gombát. Amikor így kitaláltam, hogy mit teszek a mai napon, akkor jöttem rá, hogy teljesen húsmentesen fogok ma étkezni, de ez mi szeretjük, meg hát ugye mondtam is már, hogy mi viszonylag gyakran van, hogy húsmenteset fogyasztunk, és most is így alakult, tehát egyáltalán nem kívánom, hogy valami, nem tudom, sült hús kerüljön az asztalra. Nem tudom, én ezt a végét mindig leszoktam szedni, teljes csak megszokás az egész. Megeszem, hogyha más úgy készíti el, de én itthon ezt mindig kiszedem, és akkor így én mindig megmosom a gombát, mert amit látjátok, a kezem is tiszta földes lett, tehát nem tudom elképzelni azt, hogy csak így valami rongyal letörölgessem, vagy porolgassam, úgyhogy egy picit mindig megmosom, és utána szárazra törlöm. Na hát ilyenkor mindig a frász jön rám, hogy ez mennyi gomba, de tehát ez a felére fog összeesni, úgyhogy
Úgyhogy most már rájöttem arra, hogy nyugodtan csináljam meg mindig az egész csomaggombát, mert úgyis csak a fele lesz belőle végül. Na de akkor ezt most süssük meg vajon. Rakok bele egy kis kakukkfüvet. Meg egy kis fokhagymaport. És hát addig főzöm most, amíg igazából ez a lé el nem párolog. És ehhez ugyebár az lenne a legjobb, hogyha lenne itthon fehérbor, vagy hát legalábbis megkezdve fehérbor, mert ugye az ad neki egy plusz ízt, viszont nekem ugye van itthon rizsborom, úgyhogy úgy döntöttem, hogy ebből fogok belerakni egy keveset, meglátjuk, hogy ezzel milyen. Ugye a lényeg itt inkább azon van, hogy alkoholt adjunk hozzá, ami ugye el tud párologni, és ugye ad egy plusz karakteres ízt ennek a risottónak, úgyhogy ezt fogok belerakni. Most már alakulunk, kb. Az utolsó adag leves alaplét is beleraktam, egy picit hagyom még, hogy szívja magába, és akkor utána mehet bele a gomba, rakunk bele egy kicsi vajat még, és hát parmezánt, amit itt is így elkeverek, és még a végén is esetleg a tetejére rakunk egy keveset. Attól függ, hogy mennyire sós, tehát például ezt nem is sóztam egyáltalán, csak a leves alaplét használom, meg a vajat, mert ugye a gomba is már azért egész jól meg van sózva, és nem szeretném, hogy túl sós legyen. Ugye a parmezán is kerül még rá, ami alapba egy viszonylag sós sajt.
Nagyon finom. Ugye ez picit időigényes, vagy inkább azt mondom, hogy odafigyelést igényel, ugye, mert fokozatosan kell ezt az alaplét hozzárakni. Nagyon jó. Az volt az ebéd. Folytatom a takarítást, és érkezem a vacsorával. Na hát sziasztok! El is érkezett a vacsora ideje, és a vacsora az semmi extra nem lesz. Meg fogok pirítani egy ilyen szeletet a kedvenc kenyeremből, meg fogom kenni humusszal, sima humuszt vettem a Lidlben, fog kerülni rá mozzarella, illetve ezt a paprikát egy kicsit megsütöm a serpenyőben, hogy meleg legyen, csak tényleg egy pici só és pici vaj. Felszellem apróra, és akkor úgy megsütöm, és így kerül rá minden a tosztkenyérre, úgyhogy ezzel a kis egyszerű vacsorával zárom ezt a napot, úgyhogy lássunk is neki. El is készült ez a nem túl bonyolult vacsora, viszont egy picit legalább különlegesebb attól, hogy a paprikát megmelegítettem, így nem az a nagyon hideg és ropogós állaga van, egy picit ugye így összeszikkad attól, hogy ugye megsütöttem, és ad egy kis plusz meleg ízt ehhez a humuszhoz és a mozzarellához. Remélem, hogy tetszett ez a napi vlog, főleg így, hogy húsmentesen tartottam, amin úgy meglepődtem én is, hogy végül ez így sikerült, de egyáltalán nem bánom. Úgyhogy ha tetszett a videó, akkor megköszönöm, ha lájkoljátok, illetve hogyha nem szeretnétek lemaradni hasonló miket ettünk napi vlogokról, vagy ugye ilyen heti összefoglalókról, akkor mindenképpen iratkozz fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!